Jó napot kívánok! A mai napon, hát ismét a mi az mákról lesz szó. Igazából láttam egy interjút egy bizonyos Stoteler nevű német homeopatával, és ismét nagyon szépen gondolkodásra késztetett a mi az mákkal kapcsolatban. Mindig ha valakivel nem is értek egyet, de látom rajta, hogy intelligens ember, akkor érdemes mindenkit meghallgatni, mert a gondolatoknak mindenféle ütköztetése az ugye előre visz minket, szerintem. Akkor is, hogyha olyan gondolatokat ütköztetünk, amivel nem értünk egyet. Ameddig nincs személyes támadások nincsenek, vagy az másik létének a megkérdőjelezése nem történik, addig szerintem mindig érdemes együtt gondolkodni. Ki ez a Stotler? Ez egy német homeopata, itt ezen a Rumble csatornán, láthatjátok itt a csatornának a nevét, ezen a Rumble csatornán láttam ezt az interjút, érdekes volt. A Stotler azt mondja, hogy ő gyakorlatilag az Organonnak és a Hahnemann krónikus betegség című művének a specialistája, és hogy egész életében azt tanulmányozta, és ő a legnagyobb szaktekintély ebben a kérdésben. Ezt annak ellenére, hogy nagyon intelligens embernek tartom, megkérdőjelezném, hogy ő a szaktekintély, mivel semmivel nem értek egyet abban, amit mond itt gyakorlatilag, sajnos. Látszik rajta, hogy egy intelligens ember, de semmiben nem értek egyet vele, és szerintem ő rosszul interpretálja a Hahnemann írásait egyébként. Ugye a Hahnemannt nagyon sokan próbálják interpretálni. Egyébként a Krónikus betegségek című művét nagyon kevesen olvasták nyilvánvalóan, mert egy nagyon nehéz olvasmány. De azt is próbálják sokan misztifikálni, interpretálni. Igen. Ugye mit mond például a Stotler ebben az interjúban? Azt mondja, hogy az a gondolat, hogy gyakorlatilag beadunk egy szert, és várakozunk, az a gondolat, az helytelen a homeopátiában, hogy sokan rosszul értelmezik a Hahnemannt, ő nem azt akarta írni, hogy beadunk egy szert, és várakozunk, hanem folyamatosan kell adagolni. A szervezetnek szüksége van a folyamatos adagolásra. Ez nyilvánvalóan nem igaz. Ezt nem tudom, hogy miért mondta. Egyébként nem akarom lejátszani az angolul ezt a videót, mert lehet, hogy sokan nem beszélnek angolul. De meg lehet nézni, nyilván. Tehát azt mondja, hogy egyszer beadása és utána a várakozás az helytelen, ez nyilvánvalóan hülyeség. Tehát Hahnemann is ezt mondta, meg a Kent is ezt mondta. Lehet egyébként sokat adagolni, alacsony potenciált, meg mindent lehet. Tehát azt nem értem, hogy miért kell azt mondani, hogy csak ez a jó. De hát eszköztárunk van, akkor mindent lehet csinálni gyakorlatilag. Egyébként a helyes klasszikus homeopátiában mindent lehet csinálni. Lehet adagolni alacsony potenciált sokszor, lehet magasat is adni, bármit lehet csinálni. Az, hogy mindig vannak ezek az emberek, akik előállnak, és azt mondják, hogy csak ez a jó, én rájöttem, hogy mi a titkos tudás, vagy a nem tudom micsoda, én vagyok a speciális tudója a titkos tudásnak. Ezek mindig gyanúsan kell erre néznünk, ugye?
Tehát én nem mondom azt, hogy csak magas potenciát kell adni és várni, mindent lehet, de hát egyébként én preferálom azt. Erről nagyon sokat beszéltem, ugye. Ilyeneket mond még a Stotler, hogy, hogy alkati szer csak ásványi eredetű homeopátiás szerből lehet. A növényi, meg az állati homeopátiás szerek nem funkcionálhatnak alkati szerként. Hát gyakorlatilag ennél nagyobb baromságot nem lehet mondani. de azt hangsúlyoznom kell itt megint, hogy legalább van egy ember, ugye, aki nagyon komolyan olvasgatja az organon, meg nagyon komolyan olvasgatja még a krónikus betegségeket is, ugye a Hahnemannnak a másik művén. Van legalább egy ilyen ember, és ő próbál gondolkozni. Az egy más kérdés, hogy a következtetései... Tehát ő nem ezoterikus, ugye nem sámán utazó, meg angyal utazó, hanem ő megpróbál következtetéseket levonni az organomból. Ugye? Amik teljesen hibásak, de ő legalább egy jobb szinten van, mint a legtöbb ilyen szektás, ezoterikus izé. Jó, tehát ez nyilvánvaló baromság, hogy csak ásványi anyag lehet az alkati szer, meg az antimiazmatikus szer, ez hülyeség. Totál hülyeség. Ennek a jelét se látjuk, se a Kentnél, se a Clarknál, sehol. Sehol nincs ilyen. Csak ő elő akar állni azzal, hogy ő tudja a speciális tudást. Ez hülyeség. Ez hülyeség az egész. Aztán miről beszél még? Azt mondja a Stotler, hogy mindig kell adni interkurrens szereket. Tehát, hogy van egy szerrel kezelünk valakit, akkor közbe a két adag közé egy másikat be kell szúrni mindig. Ezt hívjuk az interkurrens szeradásnak. Azt mondja, nekem az a bajom ezzel megint, hogy azt mondja, hogy mindig így kell csinálni. Tehát igaza van, a Hahnemann egy helyen a krónikus betegségekben beszél erről. De a homeopátiás irodalom túlnyomó részében, a Hahnemann másik részeiben, az organomban, a Kentnél, a Clarknál, mit tudom én, mindenhol csak egyszert adunk egyébként. Jó? Tehát azt elfogadom, hogy beszél róla a Hahnemann, de hogy az alapján, az egy bekezdés alapján azt mondani, hogy csak az a jó, az is egy nagyon-nagyon hibás következtetés. Ezt azért mondja, hogy ő legyen az, aki azt mondja, hogy ti nem tudjátok jól, és hozzám kell jönni, tanulni ahhoz, hogy megtudjátok a jót. Én is ezt mondom, csak nekem, én nem találok ki hülyeségeket. Igen. Nem semmi. Mit lehet még erről elmondani, erről az egész kérdésről? Hát azt is, hogy ugye vannak az antimiazmatikus, ez már nem a Stotlernek a témája, de ugye vannak az antimiazmatikus homeopátiás módszerek, amikor tünetkép nélkül beadunk nozódákat, hogy töröljük a meglévő miazmákat. Ugye ezt én mindig ostorozni szoktam, és bele lehet lapozgatni ugye a Hahnemannnak a krónikus betegségek könyvébe, hogy beszél-e ilyesmiről. Ugye én belelapozgattam, mivel mazoista vagyok, lapozgatom a krónikus betegségeket, de én nagyon nagy sajnálattal kell jelentenem, hogy a Hahnemann krónikus, a miazmákról írt könyvében nincsen szó nozódák tünet nélküli beadásáról, hogy tisztítsuk a miazmákat. Nagyon el kell keserítenem mindenkit.
Itt vannak ilyen idézetek a krónikus betegségekből, hát most nem biztos, hogy ezekkel nagyon mélyen fogunk foglalkozni. A Hahnemann az gyakorlatilag mindig antipszórikus szerekről beszél, tehát például a szulfurisaz, meg a hepárszulfur, az mit jelent? Az azt jelenti, hogy azoknak a szereknek is van antimiazmatikus hatása, tehát ugyanúgy elveszik a miazmát, és nem kell ahhoz pszorinumot, vagy medorinumot, vagy szifilinumot adni, hogy miazmákat töröljünk. Ugye nem azt mondja, hogy adjuk be a nozódát, hanem az antipszórikus szereket. Egyébként a Stotlernek innen jöhet ez a gondolata, hogy ez jellemzően ásványi szerek, talán mondhatjuk azt, de én nem merném ezt kijelenteni. De talán innen jön ez a gondolata a Stotlernek, hogy csak ásvánnyal lehet alkati szert adni. Ugye? Mindenféle, azt mondja a Hahnemann, ugye azt írja, hogy mindenféle pszóra ellenes szereket kell beadni. Mindenféle, ugye? Mindenféle van. Például itt van a krónikus betegségekből még egy idézet, azt mondja, hogy tuját adott be. Hogy a szikotikus miazmára az egyik legjobb a tuja. Tehát a tuja az nem nozóda, ugye? Tehát a Hahnemann itt se beszél arról, hogy tisztítsuk a miazmákat nozódákkal, hanem itt is egy sima szernek van antimiazmatikus hatása. Jó, ez egy másik dolog, az ezoterikus homeopaták szoktak előállni ezzel, marketing célból, hogy antimiazmatikus saját módszerük van, és mit tudom én, és nozódákkal tisztítanak. Ennek ne dőljetek be, jó? Ne dőljetek be ennek a hülyeségnek. A Hahnemann sehol nem írja ezt, hanem arról beszél, hogy a sima szereknek van antimiazmatikus hatása. Egyébként a tuja nem is ásvány. most, hogy így gondolkozunk róla, ugye? A tuja nem is ásvány. Akkor, amit mond a Stotler, az egy bődületes nagy baromság. Hogy csak ásvánnyal lehet alkati szert adni. Hát nem tudom, nézegessük még itt ezt egy picit. Szulfur, ugye az se egy nozóda, Nux vomica, az se egy nozóda. Itt az interkúrens szerekről beszél egyébként a Hahnemann, és Nux vomicát ad, ugye, ami se nem ásvány, se nem és nozóda. Úgyhogy szépia, hepárszulfuris. Igen. Picit itt még nézelődhetünk, hát ha találunk valami érdekeset. Én csak véletlenszerűen kivettem ilyen kivonatokat. Antimodium crunum, arsenicum. A sima szerekről beszél végig a Hahnemann. Hogy hívják? A miazmákról szóló könyvében. A sima szerekkel kezeli a miazmákat. Ignácia, hát ez felháborító, hogy Ignáciát ad. Felháborító. Ez a Hahnemann, ez borzalmas volt, Ignáciát adott miazmára. Komolyan mondom. A Stotler forog a sírjában, meg a miazmatikus módszeresek is forognak a még nem létező sírjukban. Pulsatilla, te jó Isten! Te jó Isten! Szóval egyébként még ezt akartam elmondani, hogy gyakorlatilag ez a miazmatikus módszer, meg miazmatikus tisztítás, ez egy nagy adag bullshit, ahogy az angol mondaná. Jó? Remélem, hogy mindenki értette, amit mondtam. Tudom, hogy laikusoknak ez egy nagyon nehéz videó volt, mert nem lehet érteni belőle semmit.
inkább a homeopatáknak mondom ezt meg, aki magas szinten érti a homeopátiát. A laikusoknak meg azt mondom, hogy hát esetleg kövessék a csatornámat, meg nézzék ezeket a videókat, és próbáljanak belőle valamit kihámozni. Ennyi volt mára, köszönöm szépen!